2 perccel később egy jászberényi támadás a hátsó támasztó vason csattan, és Moharos valamiért fúj. Balogh pedig megüti. Nem tudni, mind vitatkoztak, de hát ezt nem lehet tenni. Balogh lesétál, nagy fegyelmivel végleg kizárták a mérkőzésről, fegyelmi tárgyalása lesz később. Újabb 1 perccel később Mayer ütötte meg Vlasovot 2-szer is. És Puskárjevnak ez nem tetszik, nekiugrik Mayernek, és óriási verekedés kezdődik. Bejönnek a csapatok a kispadokról is. Ekkor már nagyon feszült volt a hangulat a nézőtéren és a pályán egyaránt. A harmadik harmadban már nem sok minden történt. Kulikov fölemeli a korongot, Orbán pedig odadobja az ütőjét, Moharos ezért büntetőt ítél. Kulikov, és meglepetésre Szabó áll a kapuban, kivédi, és ezt nem kéne. Moharos kiállítja azonnal, bedobja a korongot, csak hogy nem veszi észre, hogy 5 Ferencvárosi folytatta a játékot. Mindenki látta, csak a 3 játékvezető nem. Aztán megint bedobta, és még mindig 5 Ferencvárosi van a pályán, és aztán harmadszorra is. Moharos ekkor 6 másodperccel a vége előtt komolytalan játék miatt lefújta a mérkőzést. Bajnok a Lehel SC, második a Ferencváros, harmadik pedig az újpesti Dózsa. Farkas most bent van a végére, megint játékosként kiállítás. Egy alattomos durva szabálytalanság, aztán Farkas keveredik nézeteltérésbe, ezért az edzőnek kár volt bejönnie. Méltatlan vég, a Ferencváros nem tudja elviselni a vereséget. Kifejezetten testre mentek a játékosok, Farkas, mint edző megbukott, itt bunyózik most a kapu előterében egy másik játékossal. Szekunda Farkas Andrásnak. Ahova megy, mindenkit üt, itt lehet látni. Érthetetlen. Érthetetlen. Egy edző nem viselkedhet így. Nem vesztheti el a fejét. Amerre megy, mindenkibe beleköt. A Dunajváros jobban teszi, ha lemegy. A Ferencváros elvesztette a fejét, nem bírta elviselni a vereséget. Súlyosan levizsgáztak sportszerűségből. Farkas különösen. Hogy viselkedhet így egy edző? Mit mondhat a játékosainak? Amerre megy, mindenkit üt. Álmokfutás. A képek gondolom önmagukért beszéltek. Benne volt a levegőben, ezért mondtam az elején, hogy kérem szépen az edzők nyilatkozatai fölöslegesen olajat öntöttek a tűzre. Kercsó időt kér, meg akarja nyugtatni a játékosait. Itt Farkast látjuk. Talán a mérkőzés legszebb pillanata volt a te gólod. Hogy érezted? Milyen volt ez a mai találkozó? Örülök neki, hogy sikerült megint. Szerintem elég szép gólt lőni, és jókor is. Elég idegesek lettek a Ferencvárosok, és az történt, ami történt. Most mi történt? Téged miért állítottak ki például? Én tudom, hogy bent se voltam a jégen, én a padról ugattam fradistákat, 2+2-t kaptam, nem tudom miért. Pihenj jól, köszönjük! Niculescu próbál meglépni, aztán támadásban helycsere, Timaru, Niculescu, vigyázni, gól! Niculescu góljával vezetnek a románok. Vigyázni, nehogy elhiggyék a mieink, aztán, hogy nem lehet neki gólt ütni. És rosszul védekezünk közben. Belkic, Csiki, 2-0. Herlea. Egyből vissza, körbe megy. Sándor, kapáslövés, kijön a lábáról, gól! 2-1, szépítettünk. 13. perc. A korong minden esetre megvan. Tokai. Gól! 7 másodperc telt el, és 7 másodperc alatt gólt ütünk. Gól! A buliból hátraadott korongból Széli Feledi. Először a mérkőzésen.
vezetés. Fantasztikus képek. Ki ne hatódna meg, ilyen képet látták. A közönség remek volt, náluk jobb csak a válogatott. És ilyen szép tud lenni egy győzelem, ilyen szép tud lenni a siker.